asszony bátyám ura! Azt hallottam, disznót törtek! Hurkát! Májas törtöttek! Hoztam egy kicsi csipős tormát! El szabad-e osztogatni? Ele! Csak előbb suppancsatok egy kicsi csipős sűrűngőt! Na húzd meg! Bátaszéken járt Erdély egyik legfiatalabb hivatásos táncegyüttese, a Bekecs Néptánc Színház. 2007-ben alakultunk Nyárádszeredában, Maros megyében. A kezdetekben ugyanúgy, mint bármelyik másik műkedvelő néptáncegyüttes, a helyi közösségből toboroztuk a táncosokat. Ahogy elkezdtünk újabb és újabb előadásokat létrehozni, közöttük voltak táncszínházi előadások is, így a táncosaink is egy nagyobb szórásból, nagyobb merítésből jöttek. Jelen pillanatban még Magyarországról is toboroztunk táncosokat. 2014-ben részt vettünk a Fölszállott a Páván, ahol döntősként a legjobb külhoni előadó díjjal jöttünk haza, és 2015-től lealkalmaztuk a tánckart, először néptáncpedagógusokként, hiszen már 2012-ben elindítottunk egy elég széleskörű néptáncoktatási programot tehát Nyárádszeredában és a Nyárád mentén, a környező községekben. Jelen pillanatban is 27 tánccsoportot vezetünk, több mint 600 gyerekkel foglalkozunk. 2017-től pedig felvettük a Bekecs Néptánc Színház nevet. Mi vagyunk a hatodik hivatásos néptánc együttes Erdélyben. Azt a trendet, amit úgy az Erdély, mint a magyarországi nagy együttesek követnek, mi is megpróbáltunk az évek során felzárkozni ehhez. 2009-ben volt az első nagy műsorunk, és 2011-ben már táncszínházzal is foglalkoztunk. Meg menet közben több színházhoz is bedolgoztunk, tehát részt vettünk szövegszínházi előadások, hát tánckarát képviseltük, de voltak a táncszínháznak ugye különböző fokozatai, a teljes mozgásszínháztól egészen a klasszikus szövegszínházig. A 2018-ban készítettünk egy előadást, amelynek az volt a címe, hogy Ember az embertelenségben, és akkor a trianoni emlékév kapcsán vállalkoztunk egy olyasmire, hogy egy év leforgása alatt az egész Kárpát-medencében, az összes elcsatolt területen megfordulunk, és 100 előadást tartunk. Ekkor találkoztunk először bukovinai székely közösségekkel, teljesen véletlenül, és ahogy többet hallottunk erről a népcsoportról, ami számunkra is akkor ismeretlen volt, vagy teljesen hát hiányosak voltak az ismereteink az ők történetükről, úgy egyre jobban megtetszett nekünk a téma, meg úgy gondoltuk, hogy ez a sorstörténet megérdemel egy előadást a részünkről. És akkor így készítettük el a Keresztúton című néptáncszínházi előadásunkat, amely a bukovinai székelyek kálváriáját mutatja be. Ezt idén 30 olyan magyarországi helyszínre vitték el, ahol a bukovinai székelyek leszármazottai élnek. A Bátaszéki Művelődési Házban a Reliktum című néptánc előadást mutatták be. Mindenkinek ismerős ebben a közegben a történet. Mi azt próbáltuk meg színre vinni, hogy a sok viszontagság ellenére ez a közösség mindig megmaradt, és erős maradt, és mi úgy gondoljuk, hogy ezt az egymásban és az Istenbe vetett hit segítségével sikerült ezeket a viszontagságokat, ezt a
ezt a sok drámai sorsfordulatot átélni, és nem csak hogy átélni, hanem minden helyszínen, ahol megfordultak, azt olvastuk és azt hallottuk róluk, hogy új hazát építettek, közösséget formáltak, és megpróbáltak mindig székelyek maradni. Úgy gondolom, hogy számukra ez egy olyan visszaigazolás annak a sorstörténetnek egy pozitív visszaigazolása, hogy van remény, van jövő, és mi is úgy látjuk, meg ők is a beszélgetések, mert hogy minden előadás ilyen találkozásokkal és beszélgetésekkel zárul, mi is úgy látjuk, hogy a több száz éves vándorlás során itt Tolna és Baranya megyében új hazára találtak.